Sziasztok! Rikári vloggal jelentkezem, és ismét utazni fogunk, de annak ellenére, hogy egy ilyen Cefere Calator román kocsi mellett állunk, ez nem azt jelenti, hogy most Romániába megyünk, most a nagy magyar Alföldre megyünk kalandozni, méghozzá külön vonatozni Bézével. El is árulom, meg már a címben is láthattátok, Kunszentmárton és Lakitelek közé, ahol egy éve szünetel a személyforgalom azon a vasútvonalon. Na szálljunk föl, ezzel megyünk Szolnokig. Egy viszonylag kényelmes fülke és másodosztályú kocsiban utazunk. 6 személyes fülke, tehát nem olyan zsúfolt. Mozgatható ugyan a fejtámla, de mert nekem még így is elég alacsony, de ilyen elég kényelmes, ilyen foteles megoldás. Egyébként ugyanezzel a vonattal mentem, amikor Nagyváradra mentem, Ladányig, és akkor nem volt benne az első osztályú kocsi, most benne van, de most viszont nem abban utazunk, mert spórolunk, úgyhogy, úgyhogy most ebben a 6 személyes fülkében, de csak Szolnokig mindjárt meg is érkezünk, és akkor ott lesz egy olyan jó 50 perc, és azt tervezem, hogy akkor körbe tekintőzök, nem ebben a videóban. Megérkeztünk Szolnokra, most felveszem, ahogy elmegy a vonat, és aztán megyünk, egy jó nagy kávét megiszunk, majd felvesszük a körbetekintőt. És akkor most lemegyünk itt az aluljáróba, és szerzünk kávét itt a szolnoki állomáson. Átszállás közben az ilyen étel-ital vételezést meg lehet oldani, mert hogy az aluljáróban van egy éjjel-nappali büfé, legalábbis régebben éjjel-nappali volt, szerintem most is az. Egyébként jó nagy pályaudvar ez a Szolnok, de majd a körbetekintő videóban mesélek róla. De láthatjátok, hogy itt az aluljáró egy ilyen vége láthatatlan létesítmény. Végül nem az aluljáróban, hanem itt a utascsarnokból nyíló kis büfében iszom a jó kis erős feketémet. És már ki is néztem, hogy visszafelé itt egy jó miccset fogok enni. Ugyanis itt a szolnoki állomáson lehet kapni miccset. És akkor most elérjük a vonatunkat. A szentesi személyvonattal megyünk, és jól sejtettem, hogy ez az Uzsgyi lesz az első vágányról. Általában innen szokott menni. És akkor erre most szépen fel is szállunk, és elfoglaljuk helyeinket. Ha minden igaz, Kunszentmártonig utazunk ezzel, de majd meglátjuk. Na, akkor kalandra fel! Az nagyván való áthaladást, azt elmulasztottuk, de a Tiszát nem fogjuk. Megnézzük innen az ablakból, nem sokára jön. Fölértünk a Tisza hídra. Itt a Tisza. Ma egyébként összesen 4-szer kelünk át a Tiszán, ugye itt oda-vissza, és a Kunszentmárton Lakitelek vonalon is oda-vissza át fogunk kelni Tiszaugnál. És egyébként Uzsgyiban utazunk, bár ugye nem sorba jönnek a videók, de ugye tegnap is sokat úgy uzsgyiztunk,
Nektek lehet, hogy nem tegnap, nekem tegnap, ugye a Lajos Vizsei maratoni utazáson, ahol 20 óránál többet töltöttem, nem, kb. 20 órát töltöttem a Lajos Vizsei vonalon, gyakorlatilag üzemkezdettől üzemzárásig, és ott a délelőtti Fordában nagyrészt Uzsgyival utaztunk. Tiszatenyőn vagyunk, itt csatlakozunk le a Békés Csaba aradi vonalról. A projekttábla arról tanúskodik, hogy ETCS építés, telepítés folyamatban van. És itt egy magángép. Mi egyenesen megy a vonat, vagy a vasútvonal Békés Csaba felé a fővonal, mi meg jobbra le fogunk térni Szentes Hódmezővásárhely felé. Egy kis váltókörbe. Most megyünk kitérőbe. Betakarították. Érkezünk mindjárt Marfőre. Itt a fák közül időnként kikandikál a növényolajgyár. Komoly iparvágánya van. Norbinál, ha meg tudjátok nézni a Magyar Vasút Barát csatornán, szoktak ide jönni tehervonatok, és iparvágány is van, és bent ilyen régi Zetor mozdonyok is találhatók. De nagyon sok a fa, és ezért nem lehet jól megnézni itt a gyárat. De azért miért kikandikál. Itt van. Itt jön az iparvágány. Előtte meg láthattuk az alföldre oly jellemző fóliázás, vagy a fóliában való termelés. És akkor járunk be a Marfői állomásra. Láthatók is a tartálykocsik a túloldalon. Tekintsünk rá az állomásra, a raktár és a lapos, vagy majdnem lapos tetős épület. Bezáródtak az ajtók, indulunk tovább, és azért veszem fel az indulást is, mert itt vonattalálkozás van, keresztezünk egy DZ vonattal. Nagyon sokan jöttek idáig, félig kiürült a vonat. És itt a bézé. Vegyes szerelvény, piros motor, kék mellé. És az autóbusz. Autóbuszok. Gabonarakodás szezonja megkezdődött az Alföldön. Nagy-nagy gabonás szerelvények sorakoznak itt. Mindjárt mondom, hogy melyik állomáson vagyunk, de mindjárt szerintem látni is fogjuk. Marfő után Tiszaföldvár állomás.
Szállnénk a másik vonalon, akit el ki, mindjárt itt a bokrok mögül kibuktan, és ezen fogunk mi közlekedni, szakállas csorompó, vagyis nem szakállas, csak mechanikus. Ebben fogunk közlekedni, hát látszik, hogy nem sűrűn van használva, de egy őrhely. Ez egy híd. Lehet ez a körös talán. Lehet, hogy valamelyik körös, de lehet, hogy tévedek. Na igen, itt nyílt van a jelágazáson ágazik ki a vasút, ezt el is felejtettem. Ugyan, hogy körös volt, itt utitársam mondja. Ezt el is felejtettem, hogy nyílt van a jelágazáson ágazik ki a vasút, nem az állomásból. Mindjárt megérkezünk és átszállunk. És járunk be az állomásra, szintén takerős sorompó. Jó, pofa kis őrház, vagyis őrhely pontosabban. Szent Mártoni állomás. Majd zajjal nyílik az Uzsdi ajtó, mi pedig átszállunk. És tiszta ellenfényben ott a bézénk, megvártak minket, kis késésünk volt. Ugye a Szolnok környéki vonalakon volt egy kis pitty-putty. Itt a Kunszentmártoni állomás, illetve tavaly már jártunk itt, ugye amikor még menetrend szerinti forgalom volt a vonalon. És indul az Uzsdi Szentes felé tovább. Indulunk Kunszentmártonból, és akkor egy év után újra utazunk ezen a vonalon, lakitelek felé. Nagyon takaros az állomás, tavaly körbejártuk, nézzétek meg azt a videót is. Hát most nem ismétlem magam, majd ha elkanyarodtunk. Kicsit rálesünk innen hátulról a pályára. 37 kilós C-sinekből épült, 52-ben a vonal, egyébként annak idején is használt sinekből építették. És ez lett volna egyébként egy korai V0 tulajdonképpen, vagy annak megfelelő hálózatnak egy része, de hát soha nem készült el, csak szakaszosan. Érkezünk Szelevény állomásra. Itt a állomásokon különféle programok lesznek. Bízunk azért benne, hogy nem most látjuk szójára ezt a kis vonatot. Sajnos így alakult a helyzet, de a jövőben hátra lesz még rá lehetőség. És köszöntöm Önöket Szelevényen. Nem tudom, hogy jártak-e már felénk, hiszen mi egy zsáktelepülés vagyunk, tehát ide tényleg csak az jön, aki konkrétan hozzánk jön. És azért is készültünk néhány fotóval településünkről, hogy egy picit bekutathassanak, hogy hogyan is nézünk. Szolgálati hely is volt egy állomáskezelői munkakör, tehát egyszerre ketten dolgoztatjuk Szelevényen, megállórakozó hely volt, és 8 teherkocsi fért ide be a rakodóvágányra. Szelevényen nádat, fát és gazdaságosági termékeket raktak be, raktak ki, és tehát volt elég komoly forgalma is az állomásra. Még annyit, hogy Kunszentmártoni feláldozás után eljöttünk egy deltavágány mellett, amit 1961-ben építettek, azzal a céllal, hogy a Szolnokon a Tiszahíd
megsérül, ugye akkor a hidegháború időszaka volt, akkor Huszadvárton Körösidat elkerülve Szelevény Csépa felé el lehetett volna jönni. Ezt a beltavágányt egy alkalommal használták a 80-as években, amikor a Varsói Szerződés csináltuk egy hadgyakorlatot a Tiszán keresztül, akkor volt megkötve és akkor közlekedett rajta egy vagy két napon keresztül katonavonat. Itt Szelevényben a polgármester asszony köszöntött minket, és egy kisebb kiállítással kedveskedtek nekünk a településről, ezeken a tablókon. Csongrádi nyaralásomon, ha sikerül kerékpárhoz jutni, akkor lehet, hogy átugrom majd ide. És ugye itt a vonatunk. Hát személyszállító vonatot itt jó egy évvel ezelőtt láthattunk utoljára. És több videóm is készült itt különböző állomásokról, majd ide beteszem a linkjét ezeknek a videóknak. És ugye itt látható a tábla a forgalom szünetelésről 2023. Hát én december 10-et ír, de már nyáron mellé álltak a vonatok. És akkor futólag urbexeljünk egy kicsit itt a régi állomás épületben. Ugye a megálló rakodó hely volt, itt előbb kaptunk tájékoztatást, nem tudom, felvettem, de nem tudom, hogy fog-e hallatszani. 8 vagon fért be. És ha jól tudom, fát, nádat és mezőgazdasági terményeket rakottak. És itt a valaha szebb időket megélt állomás épület, felvételi épület. Az árnyos fák alatt lehet várni a vonatot, de hát ugye nem nagyon jön, ma kivételesen jött. Kicsit benézünk. Kicsit benézünk, de hát túl sokat nem láttunk. Itt lehetett régen kérni a jegyet. Akkor elhagyjuk Szelevény megálló rakodó helyet. Érkezünk Csépára. De ez állomás volt valaha. Ott láttuk az elhagyott tőrhelyet. Most járunk be az állomásra. Ez jó idő lenni itt a BC-ben, de hát ezt vállaltuk. Itt is fogunk kb. Egy 20-25 percet állni. Itt is jártunk tavaly. 1952. május 18-án adták át ezt a vasútvonalat Hunszentmártontól a Tiszaugi hídig, mert a Tiszaugi hídtól Kecskemétig már korábban üzemelt ez a vonal. Ugye ez a második világháború után 7 évvel sikerült ezt a vasútvonalat megépíteni, mégpedig olyan formában, ahogy a Bede Andrásnak az írásában is olvashattátok, hogy itt 80 km volt a pályasebesség a kiépítési, az engedélyezett az 60 km volt és 18,5 tonna tengernyomással készült el. Tehát azt jelentette, hogy akkor azok a mozdonyok itt is közlekedhettek és közlekedtek is, amelyek Szentes és Szolnok között hordták a vonatokat.
típus terv alapján két egyforma megálló rakodóhely készült, Szelevény és Tiszasas, és két egyforma állomás készült, Csépa és Tiszaó. Mind a kettő állomáson két vonatfogadó fővágány volt, és egy fél vágány, egy fél rakodóvágány. Az én, engem legalábbis büszkeséggel tölt el, hogy már 1952-ben ezen a két állomáson biztosított állomást építettek egy Siemens Halske biztosító berendezéssel, ami azt jelenti, hogy központi állítású váltók voltak innen a forgalmi irodából. A forgalmi szolgálattevő a két váltókezelőn keresztül állította be a vágányutat, nem helyszíni állítású váltókkal, hanem központból vonóvezetékkel. Ilyen berendezés egyébként még nagyon sok üzemel a MÁV területén. Sajnos ezt a csépai berendezést sem sikerült megmenteni, mert ezt elvitték innen, amikor megszüntették a személyforgalmat a HÉV vonalára. Még mindig a 70 évvel ezelőtti berendezést helyezünk üzembe, sajnos Magyarországon. A tiszaógi berendezést azt viszont szétszették és alkatrészként használták. Csépára visszatérve, Csépa volt itt ezen a vonalon a legjelentősebb szolgálati hely, tekintettel arra, hogy itt az állomás végén, majd ha járunk ki jobb oldalon, látjátok, itt volt egy pályafenntartási szakasz, ahol pályamester meg pályamunkások voltak, tehát gyakorlatilag ezt a lakitelek kunsztenváltani szakaszt a pálya szempontjából ők tartották fenn. Jelentős volt Csépának az áruforgalma. Itt naponta 15-20 kocsit raktak meg gyümölcsel, rengeteg szilvát meg barackot termeltek, tehát itt a házakba is, meg a falu környékén nagy gyümölcsösök voltak, és a tolató tehervonat délután összeszedte ezeket a kocsikat, elvitte Kecskemétre, onnan tenvonattal vitték Bácsandauba, meg Sezannába, meg Passzauba, tehát tényleg egy nagyon jelentős áruforgalmat bonyolított le, addig, amíg ez meg nem szűnt. Csépa állomáson és körbetekintőztünk tavaly, ugye a raktár, a vonatunk a raktár, és akkor a felvételi épület, ami hát sajnos a Szelevényhez hasonló állapotban van, használaton kívül bedeszkázott OSB lapokkal, bezárt ablakokkal. Most kinyitották itt nekünk a helyiséget. Hát sok érdekesség nincs benne, hiszen teljesen ki vannak ürítve ezek a helyiségek. Inkább csak a további rongálások elkerülése érdekében van zárva. Kicsit ilyen furva ez a dolog, ugye a villany még alá vezetve. Vajon ez milyen helyiség lehetett annak idején? Ez volt valaha a jegypénztár, és ott látható a váróterem. Szolgálatszünetelésnél ott lehetett aludni, és gondolom, hogy itt lehetett a bazár valahol, a berendezés, vagy itt, vagy itt. Talán az egyik a forgalmi asztalnak állja, a másik meg a biztosító berendezésé. És hát itt lehetett áttekinteni a teret, mert most már nem lehet így az OSB lapoktól. Most, hogy már fogalmas volt, ugye? 13 éve. Jó helyet, ha figyelj most. Mert részünk felemelni már, hogy minden volt, és így
érkezünk Tiszasasra. Ez is megálló rakodó hely volt. Kicsit az a hely, de a környékben akkor megtalálják azt, hogy éppen üzemképes is működnek ki. Ugye ez egy Magyarországon, csak más a felhozata. Ez körülbelül olyan, mintha Magyarországon van, megvan az olyan kívül a benti motorvonat, és akkor ha itt van az üzemképes, akkor az még. Majdnem AB motor. Próbáljunk egy icipicit Tiszasason is. Urbex spotting. A tavalyi videóban részletesen körbe jártuk. És ugye a ritka látvány, hogy itt a vonat is. És bízunk abban, hogy esetlegesen szebb jövője lehet ennek a vasútvonalnak a jelenleginél. És akkor még azoknak át szeretnék adni egy ilyen kis apróságot, akik ezt úgy kiemelten támogatták ezt a vonatot, hogy megvalósuljon. Bede Andrásnak először is, aki egy nagyon összeszedett történet, nagyon szépen összeszedte a vonal történetét. Köszönöm szépen. Garancsi Imre. Tudom, hogy itt van. Méghozzá azért, hogy elég jelentősen hozzájárultál a vonatban. Igen. Köszönjük Valentinnek, neki igazából a legnagyobb segítséget adta a szervezéshez szinte. Köszönöm szépen. Bocz Benedek. Igen, szóval. Köszönöm szépen a rengeteg segítséget. Ugye legkészítsebb pillanataimban is mindig ötkér, úgyhogy köszönöm. És akkor, akinek így nem készültem, mert nem tudtam, hogy meg fogja menteni a napomat, az... Jó volt. Úgyhogy köszönöm szépen, egyébként Tiszaugon lesz majd programunk, úgyhogy az, amiatt nem kell aggódni. És akkor még azt mondod, hogy egy három mondatot mondanál. Így van. Köszönöm szépen. No. Tiszasas arról híres, hogy ez egy személyes állomás volt. Egy Rácz nevezetű állomáskezelő dolgozott itt reggel 8 órától 16 óráig. Két fedezőjelző volt az megállórakodó egy két végén, és akkor, amikor tulattak, tehát amikor kinyitották ezt a váltót, és a rakodóvágányra be kellett menni, akkor előtt a jelzőt visszavették. Na, de nem is ez a lényeg, hanem az, hogy kapcsolódok egy fél mondattal oda hozzád, hogy 58 perc volt Csípától Kecskemétig a menetidő, tehát nem kell itt 120 kilométerrel menni, 60 kilométeres engedélyezett sebesség mellett is a mindenütt megálló személyszállító vonat annyi idő alatt beért Kecskemétre, autóbusz se ér be most sem. Csak ugye most azért eljátszák azt, hogy Tiszaugig összeszedi Öcsöttől az utasokat, és Tiszaugtól nem áll meg a Mercedes gyárig a busz, ennyi a különbség a vasút, meg a menetidőbe. Egy érdekes dolgot szeretnék elmondani. 1961-ben volt itt Tiszasast érintő jelentősebb vasúti esemény, mégpedig egy 7248-es számú vonat, ez egy AB motor három mellékkocsival közlekedett Tiszasas felől Csépa felé, és itt ahogy jöttünk, láttátok biztos, hogy elég nagy bevágás van a pályába, és ezt telehordta a szél hóval. És úgy gondolták a motorvezető, meg a vonatszemélyzet többi tagja, hogy át tudja törni ez a motorkocsi ezt a havat. Először neki is mentek az egész vonattal, tehát motor három kocsi, puf, neki nem bírta. Visszatoltak ide Tiszasasra, leakasztották a motort, és nagyobb lendületet vett, és beleragadt a hóba, de úgy, hogy már nem tudott visszajönni se a hó. Ez valamikor 18 óra 30 körül történt, és majd másnap 14 órakor sikerült kibányászni a motorkocsit a hóból. Az utasok ide visszajöttek, és akkor itt az akkori tanácselnök ellátta a váróterembe itallal, étellel a népet, és Szentesről jött aztán egy 324-es pályamunkásokkal, és az ásta ki, mert nem voltak akkor még fölkészülve ilyen hótoló menetekkel. Most ebből tanulva,
aztán, amikor még abban az időben volt tél is, meg hó is Magyarországon, azt csinálták, hogy Kecskemétről éjszaka eljött egy hótörőmenet Kunszentig, meg visszament, és így az első vonat az gyakorlatilag Kunszentről már ki tudott jönni. Vagy azt is csinálták, hogy nem AB motor, meg BZ motorkocsival vontatták akkor az első vonatot, hanem egy M44-essel, vagy egy M41-essel jött az első vonat, és akkor ezt a havat, amit összejött ezekből a bevágásokból, mert itt is van egy ilyen bevágás, mert utána Sasta, hogy elhagyom, ott is lesz egy kisebb, de volt Szelevénél is egy ilyen komolyabb bevágás, amit nagyon könnyen behordott a szélhóval. Ennyi lett volna a mise. Biztosan. Köszönöm. És akkor érkezünk Tiszaugra, itt is jártunk tavaly. Erdély román, legalább pár 60 évig azt hittem, hogy tényleg az vagyok, de elkövettem egy hibát, megcsináltam a Tiszahídtől megálló helyre. Ez tavaly kimaradt, ott a főszervezőnk, a Márk. Itt ráközelítek nektek a hídra. Azon fogunk majd áthaladni, és akkor a következő állomásunk már a végállomás Lakitelek. Járunk be Lakitelekre, megérkeztünk a végállomásra, és most elmegyünk a Vígbakterba vigaskodni egy kicsit, megiszunk egy vagy két sört, de még lehet, hogy kajálunk is. Itt egy másik bézé. Félegyházi. Kezdtünk Lakitelekre, mint mondtuk. Még a mindennapos látvány volt Lakitelken a négyes kereszt, ez itt balra ez a mi szerelvényünk. Hát most így a külön vonat által összejött, ugye két vasútvonal keresztezi egymást, és minden irányból, minden irányban megy vonat, és így négy szerelvény van benne egyszerre. Hát ma már ez
nem mindennapi látvány, maximum ha benne áll a tolatós is, de az nem személyszállító vonat, ugye. És megy ki a vonat, gondolom Kecskemét felé. Mi is majd indulunk tovább. Ez meg, ha minden igaz, a félegyházi itt jobbra. Visszafelé, és a vonat elnevezése, hogy Tiszazug Express, ez most nyer értelmet, hiszen visszafelé minden állomáson és megállóhelyen áthalad a vonat, sehol nem fogunk megállni, egészen Kunszentmártonig. Én odaig tartok a vonattal, onnan megyek hazafelé. Egy-két ilyen áthaladást akkor felveszek majd. Thank you.
van, csak halucináltam. És itt ebben a nagy dzsindzsában volt a vágány. Még egy csíndarabot itt láttam, de a videóban nem nagyon látszik. És ennek a jelentősége tulajdonképpen hadi jelentősége volt. Ugye a szolnoki Tiszahidat ki lehetett így kerülni. És azt mondja a sztori, hogy állítólag egyetlen egyszer volt rajta vonat valamilyen hadgyakorlat idején. Kezdünk a kunszentmártoni elágazáshoz lassan. És itt a fővonal. A tekerős sorompó. És ha beleágaztunk a fővonalba, akkor jön a Körös híd, amit már idefelé is megnéztünk. Na most megnézzük erről az oldalról is. Hát ezzel utaztunk egy nagyon jót. Oda-vissza, nagyon jó kis utazás volt. Nagyon szépen köszönjük a szervezést, ő volt a főszervező. Jó étvágyat kívánunk, elnézést, hogy így evés közben zavarlak. És akkor mi elindulunk hazafelé. És itt az emléktáblával fogok elbúcsúzni. Nagyon köszönöm, hogy velem tartottatok. Remélem, hogy érdekes volt ez a videó. És remélem, hogy még nem utoljára vonatoztunk ezen a vonalon. Tartsatok velem a következő videóban is. Ha tetszett, akkor iratkozzatok fel. Csapassátok a lájkokat. És ha támogatni szeretnétek a csatornát, akkor a leírásban vannak a lehetőségek. Még egyszer köszönöm, hogy itt voltatok. Köszönöm, hogy itt lehettem. Sziasztok! Nem tudok inteni, mert pizzás doboz van a kezemben. Csüssz!